Bocsánat, még azt hozzátenném, hogy ha valaki valami különlegest akar, olyat, amilyet talán senki a világon nem csinál, ahhoz először is ember kell, hogy megállja a helyét, és mint ember tudjon nagyon szeretni, és mint ember legyen elsősorjában különleges, és utána tud nagyot alkotni. Mik a legfontosabb értékek ön számára? Igen, igen. Nagyon sokszor hallom, hogy körülöttem, hogy milyen jó, hogy rengeteg pénzem van, milyen nagyon jó. És bizony, ez csak tényleg jó, de nem érték. Az érték mindenképpen az, amikor látom, hogy egy ember visz 3 bőröndöt, és kiveszem a kezéből. Tehát a segítség. És nem pedig a pénzre gondolok itt elsősorjában, hanem minden más egyébre. Tehát ha a barátomnak nincs hol aludni, vagy nincs mit ennie, akkor megosztom vele az ágyam, idézőjelbe élve természetesen, és a kenyerem, de semmiképpen sem adok senkinek se pénzt. Tehát ez számomra szóba sem jöhet. Minden más igen. Tehát ez az érték, az emberség, az, hogy tudunk egymáson segíteni. Zsigmond Nikotis szeméből milyen a mai világunk? Nagyon-nagyon szomorú, mert elsősorjában itt, ami rögtön mindjárt eszembe jut, a környezetszennyezés. Tehát, hogy mi beleszülettünk egy paradicsomba, egy Kánaánba, és kiírtjuk saját magunkat. Tehát ez valahogy számomra megfoghatatlan. Most az, hogy gyermekkoromban lámpafénynél világítottunk, és így éltük az életet esténként, nagyon jó volt. Nagyon jó volt a félhomályba látni egymás arcát, és még inkább odafigyeltem a másikra, és odafigyeltünk egymásra, amit mondunk. Most viszont fényárba úszik a lakás, és elmegyünk egymás mellett, nagy lakások vannak, és nem találjuk meg egymást. Tehát azt gondolom, hogy fölösleges mindenből ez a túlmodernség, teljesen fölösleges. Az a lényeg, hogy együtt vagyunk. Mi a legboldogabb telünk volt a férjemmel, együtt voltunk, és kérdezték, hogy hova mentünk, hogy ennyire boldogok voltunk. Afrikába, vagy hova utaztunk el, vagy mit csináltunk. Semmit, csak otthon voltunk, és beszélgettünk néha egymással, és ettől voltunk annyira nagyon boldogok. Tehát a boldogsághoz nem kell sok minden. Most ez túl van reagálva. Visszatérve a tojásdíszítéshez, az is túl ki van cirkalmazva. A régi emberek gyufaszállal húztak néhány vonalat, és a mai szemmel az ember azt mondja, hű de ronda, mert vastag volt, mert gírbe-gúrba volt, de azok a jelek, azok beszéltek. Az, aki odahúzta azt a gírbe-gúrba vastag vonalat, az tudta, hogy mit akar mondani. El akarja mondani, hogy ő ezt a húsvét készítette, hogy a nappalok hosszabbodnak, hogy ő abba hisz, a napba hisz, a napsugarába, ami élteti az embereket, tehát ő a napot akarja magához édesgetni, hogy erősebb legyen, hogy egészségesebb legyen, és ma túl vannak a tojások cirkalmazva, és lenézzük ezeket a régi jeleket, és ezt nagyon-nagyon elítélem, és hirdetni akarom, hogy ez ne így legyen. Meg azt is, hogy szeressük ott, mert nagyon-nagyon jó. Jó az, mikor meglocsolnak bennünket, és nem feltétlenül szükséges az, hogy kölnivel locsoljanak meg bennünket, mert tiszta vízzel is lehet, és akkor nem lesz az a kellemetlen szag, és gyönyörű lesz a húsvétunk. És készüljünk úgy is, hogy böjtöljünk, és ne csak a vallás miatt, hanem az egészségünk miatt. És ez a húsvét egy lehetőség arra, hogy testileg, lelkileg megtisztuljunk a követünk. Tehát kell egy nagy takarítást csinálni a húsvét tiszteletére, és kell koplalni, hogy a testünk tiszta legyen, és elmélkedni, egy kicsit csendbe lenni, és elmélkedni azon, hogy hogyan is éljük az életünket, megállni egy pillanatra, magunkba nézni, hogy mik a hibáink. Tehát mindenképpen tisztuljunk meg ezen a gyönyörű ünnepen, és várjuk, és szeressük, és ne menjünk el otthonról. Ugye említett könyveket írt, ami könyvekben
úgymond leleplezi a saját művészetét, illetve azt a fajta művészetet, amelyet mások is próbálnak megmutatni a nagy közönség számára. Mennyire fontos ez ön számára? Ez buta kérdés, mert hogy fontos, azért írta a könyvet, hanem hogy érzi, hogy a visszajelzések alapján mennyire értették meg, hogy ön számára fontos az, hogy minél többen ismerkedjenek meg ezzel a műfajjal, és ennek a műfajnak a kapcsán szeressenek bele egy picit a népművészetbe. Nagyon örülök, mert az első könyvem teljesen több ezer példányban jelent meg, a másodikból már nagyon kevés van, tehát ez is egy tény a visszajelzés terén. Mindenképpen jó, és mindenképpen, amit én végül is szerettem volna ezzel elérni, az, hogy a háziasszonyoknak a mindennapjait ezzel egy picit bearanyozzam. Tehát ha az ember leül és készít egy hímes tojást, akkor boldog utána, hogy ezt én csináltam. És egy picit megáll a rohanó életbe, és ezt szerettem volna elérni. Na most azt gondolom, hogy ez sikerült, mert a környezetemben is nagyon sokan megértik, meg tudják csinálni a könyvem által, és azt hiszem, hogy ez egy pici boldogság, és egy pici fűszál az életbe, de sok fűszálból lesz kapaszkodó, egy erős kapaszkodó, és az apró csodákat ezért nem szabad lenézni. És remélem, hogy a könyvem is egy ilyen apró csoda. És uraim, köszönöm szépen önnek, hogy elfogadta meghívásunkat, elfogadta a díjat. Azt még csendesen meg kell jegyeznem, hogy például ez a fajta bemutató, amelyikről írt ez a kedves hölgy, az például egy jótékonysági bemutató volt, de mivel pontosan tudom, hogy mennyire szerény és mennyire nem szeret arról beszélni, hogy jótékonykodik, ezért ezt én föl se vetettem. Hölgyeim és uraim, önöknek is köszönöm a figyelmet, ne feledjék, írjanak nekünk, írjanak olyan személyekről, személyiségekről, akik azt gondolják, hogy méltók arra a címre, hogy ők a nap emberei, a hétköznap hősei. Köszönöm a figyelmüket!